Tehát sziasztok, Gezmány vagyok, és itt is lennék egy új videómmal. Kérdezte az egyik nézőm, Channel RTCS, nem tudom ki, 971, hogy hogyan lehet intrót csinálni, szóval meg fogom mutatni. Írjátok be a YouTube-ba, hogy hogyan lehet intrót csinálni, ennyit. És kiadj sokat, és erre a balira kell rákattintani, ahol ez van. Utána így lementek a leírásba, nem ennyit fog bedobni, csak én néztem a videót. Itt a link, erre rákattintatok, bedob egy oldalra. Itt van pár intro. Itt lehet saját intrót készíteni, de szerintem jobb válogatni. Mondjuk jó lesz ez. Rákattintok. Galaxy Ninja készítenünk, Clipmaker. Rákattintotok, megnyitja a Clipmakert. Jó? Várunk egy kicsit. Ez egy rövid videó lesz szerintem, szóval vagy elmondok valamit, vagy ilyen, vagy ilyenek. És akkor rámentek erre a kis szemecskére, ha betölt. Itt szerintem lesz egy vágás, amíg betölt, de utána visszajövök. Na tehát itt is vagyok, és beadta az intrót, utána rá kell menni erre a kis szemecskére. Itt erre a kis 3 nyílra, és itt van, hogy Objects, erre rámentek. Jó? Aztán itt legörgettek. Nem tudom hány text lesz itt. Annyi a lényeg, hogy vannak ilyen textek, csak ebbe lehet írni. Például, ha többet láttatok, akkor a felsőt hagyjátok meg, így rákattintatok, az alsókat pedig így kitörlitek, Enter, így nem lesz ott semmi. Aztán ide bejöttek, és beírjátok a neveteket. Azért, hogy ne legyen ilyen bug, hogy egymáson vannak a betűk. Gezmány, Enter, így, ennyi, és akkor most meg is nézhetjük. Előről. Na, hát így. És látjátok a mi nevünk van ott a text helyett. Azért nem beszéltem, mert elnyomott volna a zene. És ennyi. Ezt ugye nem hittétek volna. Aztán így lekicsinyítétek a kamerát, ha Bandicam-mel veszitek fel. Nem sokára várhat egy tutoriál a Bandicam használatával. Na tehát ennyi lett volna ez a videó. Én Gezmány voltam. Sziasztok!